December 12-e, hajnali fél 4, -10 fok. Már az időpont is kuriózum. Az évnek ebben a szakában joggal gondolhatnánk, hogy a természettel együtt a szőrészek is téli álomra hajtják fejüket, vagy jól megérdemelt szabadságukat töltik a szüret után. Valóban, többségük így is tesz. Egy ésekcsanádi birtokon azonban még javában folyik a munka. Itt ugyanis hetek óta arra várnak, hogy a tőkéken teljesen jéggé fagyjanak a szőlőszemek. Ideális a jégbor szüretre. Tulajdonképpen -6 és -8 Celsius fok között kell szüretelni, de már az előző napokban is hasonló hőmérsékletűnek kell lenni, hogy teljesen megfagyjon a szőlő, majdnem hogy kopogósra, itt lehet is látni egyébként, hogy ez teljesen fagyott, és ettől kap a must, illetve később majd a jégbor egy olyan speciális, kellemes, nagyon szimpatikus ízt és illatot, ami a jégbort egy különleges csemegeborrá, különleges desszertborrá teszi. Ahogy szépen áll a szőlőnek a működése, hogy már kevesebb nem pótolja a vizet, viszont az ősz során a maradék víz, ami benne van, az egyrészt elfáradott. Kettő, hogy megfagy, hogy összehúzódnak szépen a szemek, és akkor fagy belőle a víz egy jó része, tehát sokkal sűrűbb lesz a mustja, amikor kipréseljük, és azért kell ilyen időben szüretelni, tehát -6 fok alatt, ami mondjuk biztos, hogy hajnalban -6 fok alatt van mostanában, mert akkor sokkal sűrűbb lesz a mustja, hiszen egy ilyen egész sűrű, ilyen nektárszerű, fagyos mustot kapunk a préselésnél, ami azt jelenti, hogy kevesebb a folyadék, viszont sokkal ugyanazok az aromanyagok és illetve cukor, illatanyagok benne maradnak. A mustkészítéshez persze még korán van, ráadásul az időt sem érdemes vesztegetni rá, hiszen ha a hőmérséklet -6 fok fölé emelkedik, akkor már nem lehet szüretelni, legalábbis jégbornak való rajnai rizlinget. A fajta az meghatározó rajnai rizling fajtának kell lenni. A világ legtöbb országában rajnai rizlingből készítik a jégbort, mi is rajnai rizlingből, mégpedig egy geisenheimi klónból készítjük, tehát ami a legjobb jégbor készítésre. Azért, mert a rajnai rizlingnek magasabb a savtartalma, és hát ennek a mustnak a cukortartalma 35, 36, 37 fokos, esetenként a 38 fokot is eléri, és ilyen cukortartalomhoz sav is kell, mert egyébként nem lenne harmóniában, nem lenne egyensúlyban a borban lévő cukortartalom a savval, illetve hát egyáltalán a bor nem lenne egyensúlyban. Mire kivilágosodik, a szüret is befejeződik. A ládák megtelnek fagyos szőlőfürtökkel, amiket mielőtt még kiengednének, sietve a présházba kell szállítani. A szőlőt ládába, műanyag ládába szüreteljük, tehát fémmel nem szabad érintkezni egyébként a jégborhoz leszüretelt szőlőnek, majd pedig a műanyag ládákat behozzuk ide a szőlőfeldolgozóba, ahol először egy zúzás és egy bogyózás következik, majd egy cefre szivattyúval továbbítjuk az összezúzott szőlőt a présbe, és kíméletes nyomással, de viszonylag gyorsan kipréseljük azért, hogy a jégkristályok, amelyek a szőlőbogyóban vannak, azok ne kerüljenek át magába a mustba, és így egy rendkívül tömény, egy 35-38 cukorfokos, mustfokos mustot kapunk. A jó gazda pedig, mint amilyen Sümegi úr is, kíváncsian vár. Úgy tűnik, idén sem dolgozott hiába. Miután a skála csak 30 fokig mutatja, ez pedig lényegesen a fölött van, vissza kell majd higítani, ahhoz, hogy meg tudjuk mérni a pontos mustfokot. Körülbelül olyan 35-38 között lehet a mustfok ennek a jégbornak, vagy jégmustnak. A munka nagyobbik része ezzel véget is ért, a többi már a must dolga. Meglehetősen hosszú ideig tart az erjedése, hiszen ilyen magas cukortartalmú bor nehezen indul be. Az élesztők mire eléggé felerősödnek ennek a magas cukortartalmú mustnak az erjesztéséhez, ahhoz idő kell. Tehát körülbelül egy fél évig, esetenként 7-8 hónapig is eltart a jégbornak az erjedése, és a tisztulása is, úgyhogy mi a jégbort mindig
3 éves korában palackozzuk. Tehát az első év az nagyjából elmegy az erjedésre, a második év a tisztításra és a stabilizálásra, és a harmadik évben palackozzuk a jégbort. A nedű 8 hónapig ezekben a tölgyfahordókban érlelődik, persze nem véletlenül. A tölgyfában lévő cserzőanyagok és a borban lévő cserzőanyagok egymásra hatásából rendkívül kellemes, pozitív íz komplexum alakul ki, amely hozzátartozik a jégbor ízéhez is. Tehát ezért hangsúlyoztam a tölgyfahordót, mégpedig a kocsánytalan tölgyfahordót, mert a jégbor készítéshez ugyanúgy hozzátartozik, mint az, hogy megfagyjon kint a szőlő, és hogy egy kíméletes földolgozáson keresztül menjen. Általában a harmadik, negyedik évben a legjobb a jégbor. A mi tapasztalatunk 1997-ig terjed, mert akkor készítettük az első jégborokat. Van még természetesen a 97-esben is, ami még szintén jó minőségű, de azok az illatanyagok, elsődleges illat, íz és zamatanyagok, amelyek kifejlődnek a borban, azok a harmadik, negyedik évben a mi tapasztalatunk szerint akkor a legjobbak, és ezért szoktuk ebben az időben palackozni. Persze lehet, hogy egy olyan évjáratot is fogunk majd születelni, amelyik az 5. vagy a 6. évben fog teljesen beérni. Ezt mindig a borásznak kell eldönteni egyébként, hogy melyik az az ideális állapot, vagy az optimális, amikor le kell palackozni a bort, mert akkor a legjobb. Ez a borász felelőssége is egyben. Ez az egyedi eljárással készített édes bor különlegesség egyenlőre az egész világon kuriózumnak számít. Első ismert évjárata 1962-ből Németországból, a Rajna és a Mózel völgyéből származik. A jégbor készítésében azonban nem a németek, hanem a kanadaiak járnak az élen, akik a megtermelt mennyiség 90%-át az Egyesült Államokban értékesítik. Magyarországon nem sok helyen készítenek jégbort. Én úgy tudom, hogy Tokajban is van jégbor, azért a Balaton mellett is egy-két kisebb pincészet készít jégbort, de a világon egyébként Kanada a legnagyobb jégbor gyártó ország, jégbor készítő ország, emellett Európában nyilvánvaló Ausztria, Németország, híres, a déli féltekén Új-Zéland, illetve Kínában egyre több jégbort készítenek, bár főleg külföldi, tehát főleg kanadai cégek. A csoda persze nem történik meg minden évben. Könnyen előfordulhat, hogy az időjárás veszélye az egész, egyébként sem nagy termést elviszi egyetlen nap alatt. A szőlészek többsége épp ezért meg sem próbál jégbort előállítani. Mi ebben az évben nagy rizikót vállaltunk, hiszen több mint 14 hektár rajnai rizlinget hagytunk kint, és hát természetesen ennek megvan az a veszélye is, vagy megvolt az a veszélye is, hogy elrothad. Szerencsére most már látjuk, hogy ez megmaradt, és ebből jégbor lesz. Ez azt jelenti, hogy körülbelül egy olyan 150 és 200 mázsa közötti szőlőt dolgozunk per jégborrá, tehát ez azt jelentheti, hogy körülbelül 100 hektoliteres nagyságrendű jégborunk lesz, ami hát egy olyan 10-12 ezer liternek felel meg, és hát ez egy elég nagy, magas szám, hiszen ez 0,375-ös palackokba palackozva, ez 20-30 ezer palack közötti nagyságrend, és ez ekkora termésünk nem volt még. Elégedett? Igen, azt gondolom, hogy ezzel majd meglátjuk 3 év múlva, hogy milyen lesz a minőség, és milyen lesz az ár, és utána, hát ha megtetszik kérdezni, akkor megmondom.